Meglepetés! Boldog születésnapot kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Boldog születésnapot kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Egészségedre! Egészségedre! Ja, köszönjük föl tényleg! Álljon föl! Vagy ez alkoholmentes, csak nem gyerekmentes. Nem jó, ez lehet, hogy alkoholmentes. Te is tippeltél valamit? Hát jó, amikor kiszelettük valamit. Valami. Most már De csak ügyes volt. Rengeteg tudtam, hogy tudod, hova kell jönni. Mondom, milyen sok autó előtt, ennyit mondta, csak... Gondoltam, hogy találom. Ugye már? Kíván, gondoltam, igen. Azt a mindenit menjen majd. Isten éltesse. Akkor ez egy esküvő is. Ja, hát ez az Azért puszi nincs, vagy csak az ősz.
Köszönöm szépen. Hát jó, próbálom. Nem akartam jobbként üteni, de nem kell velem. Most akartalak hívni, amikor mondták, hogy itt lesz. Mondom, akkor inkább szemben. Nem, oda nem, de a hajad szívén, most hattam meg ilyen régen. Köszönöm szépen. Téged is foglak. Ja, hát tényleg emlékszem, hiszen is nehézetesen sokáig. Köszönöm, te jó. Szia. Szívből szeret, tudományos nagyon, köszöntöm őt a szép ünnepnapon. Drága édesapám! Jó van! Kicsit jól jöhettek. Este nagyon várnak, ölelj meg engem és édesanyámat. Köszönjük, hogy szorgalmasan dolgozol miértünk, hogy mindig vigyázol ránk, így sohasem kell félnünk. Köszönjük, hogy megtanítasz minket játszani, és csak ritkán vagy fáradt, és kifizeted az összes különórákat. Apa, ma csak te nézheted a tévét, és nem kell hallgatnod egész nap veresgőzenét. Nem kell napon mindent fel az emeletbe, nem röhögcsélünk, virácolunk, elalszunk csendben. Apa, legyen szép napod, rendben? Kívánok, legyél mindig boldog velünk, mert mi téged, apa, nagyon szeretünk. Boldog születésnapot! Jó, a domonkos leülés zongorázik most az apukájának, ugye minden kedves vendégnek, aztán még a lányok fognak ott a háttérben készülődnek.
Mert ahogy ütőgeti a magádon, de furcsa. Szóval most egy zongorázat, mert szól a távolba elvittük a zongorát, és akkor mondom, az osztik, akkor hogy örül neki, hogy ott van. És amíg tudnánk, hogy igazából lett volna egy hegedű produkció is, egészen nagyon szerencsések voltunk, hogy Attila tegnap fél 11-re jött haza éjszaka. Egészen este 10-ig gyakoroltunk a Bartók Barkész tanulmányt, úgy volt, hogy a lányok hegedűig, de aztán azt mondták, hogy inkább nem. Sajnos azt most így nem tudjuk neked bemutatni, majd otthon, ha összeáll rendesen, pedig még én is hegedültem volna. Viszont a lányok produkciója egy saját koreográfia, amit kifejezetten erre az alkalomra készítettek ketten. Egy ritmikus gimnasztika gyakorlat lesz. Igen. Érdemes felállni, mert nem tudják felállni. Attila, jó lenne kicsit idejönnöl a mikrofon közelébe, még nincs vége az esti meglepetés sorozatnak. Ez még inni kell. Igen, innot kell. Hajtanak sajnos itt a nagyföldök hajt, de hát tessék ide jönni. Jó, nem tudom, melyik mikrofon, talán az. A sárga tiéd, bocsánat, a sárgához. Mit kell csinálni mindjárt? Írtam a Melindának egy dalt. Írtam a Melindának egy dalt, és lassan azt kéne elénekelni. Gyertek, srácok! Köszöntsétek Tattason a láthatatlan régió! Szólj! Egy-kettő. Hány éve is volt? Nem is, én már nem is emlékszem. Márki azt mondta, hogy 30. 30? Na szóval, de egyáltalán úgy keletett, úgy tudom, hogy... Szóval megegyezik. Na jó.
majd a láthatatlan légió, és egyszer előadunk számokat, mert ezt nem gondoltam, hogy ez teljesülni fog. Már nem fog menni
figyelni kívülről szövege. Ezeket elvileg én írtam. Hú. Az előzőt is elvileg, meg ami most jön, azt is, igen. Nem készültem. Na tehát, bemutatnám az együttes tagjait. A billentyűné Szalai József. Basszusgitárnál Paff Ferenc. Bár nem ez a pontos neve. Nem baj. Hallgatsz rá. Akkor a doboknál Sas Bálint. És trombitánál Sógorom Bicsánszky András.
És azt kell tudni rólunk, hogy nem tudom, 20-25 éve zenéltünk együtt, és 10 éve egyszer megpróbáltunk összeállni, hogy majd ismét zenélünk, hát nem sikerült. De most végre ez összejött ma estére, hát köszönöm drága feleségemnek, meg nektek is, nagyon örülök, hogy itt vagytok. Mindenkinek sok gyereke van, ezt igen mondja még. Ezt mondjad tehát, ne? Jó, mindenkinek sok gyereke van, ezt is mondtam. Az utolsóval következik, Attila. Jó, és akkor zárószámként mindenki nem is, tehát 2 József Attila, tehát 2 József Attila vers feldolgozás van. Összemosva ezt hallgassátok szeretettel. kegyetlen árva.
és nem mondtam, hogy a zenéket azt hiszem mindegyik esetben Jóci szerezte. Nagyon köszönöm neki. Ez most idejétlenül többieknek is, szóval eddig bírtam, most kezdem felfogni ezt. Ez tök jó volt ez a dal tényleg, de nem akartuk így befejezni a műsort, meg a gyerekekkel megbeszéltem még valamit, szóval van egy ráadás. Amit még így el kéne énekelni. Nem tudom, ismered-e a dalt? Hát kevésbé megy a szövegre, de... A dallam elég, a refrén megbeszéltem, a gyerekekkel segítenek. Akkor gyertek gyerekek, segítsetek! De segítsetek, mert a refrén kívül... Kicsit, mindenki énekeljen, így van. Jó, 11-esben. Hogy én vagyok a szülinapos, remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Az így... Most látszik, egy szalkról a szemem van, remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, pom, pom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Fordítva élek, és nem leszek már agilisabb. Ki tudja miért, annál inkább szerélisebb. Remek a hangulatom, pom, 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 pom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, pom, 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 pom. Ma van a szülinapom, pom, pom. Hol a torta? Egy idő folyton elhagyom a szemüveget, és nem tudom a szövegemet. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Mostantól fáj már a derekam és hol a hajam. Hangosan síríts, ha azt akarod, hogy meghalljam. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Éves szülinapom, Pom, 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 pom. 5 éves szülinapom, pom, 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 pom. 60 szülinapom, pom, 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 pom. 7 éves szülinapom, pom, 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 pom. 40 éves szülinapom, pom, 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 pom. Gyertek, hallj, így van, halljunk meg, gyertek! Mire sosem volt lehetőség. Ide a mikrofon előtt.
Miért vághatok? Az jó. Segítsek én is vágni? Vagy mit csináljuk? Segítsek vágni? Biztos, hogy ez segítség. Na gyere édeske, megyünk gyorsan! Meg lehet fordítani a kamerát? Eléd! Ez a Gyuri, ez a Dito! Ezek a csigások! Arra órákig tudom mesélni, hogy ne menjen nyaralni! Tehát azért igazi szívás volt. Jó napot kívánok Balatonról! Ma még ott voltatok, Balcsin? Reggel, igen. Apukámnak ma van a színapja. És itt a média, a sajtó. Igen. Jó napot kívánok, szeretettel köszöntünk mindenkit Szüli Attila 40, azaz 40. születésnapjáról. Hallgassuk meg a kedves vendégeket. Hogy érzik magukat? Nagyon jól. Szűkszavú vagyok, mert nem ittam semmit. Én vagyok a sofőr. Végre, a kameraman nagyon boldog, azt szeretném még mondani. Folytában itt dolgozom. Igen, miért vághatok meg őt? Mondhatom, hogy mentesz. Miért vághatok meg? Mi újságvelete? De mit csinálsz most? Családomat is ide csődjük el, de mindenki vannak úgy teljesen. Én ugyanazt csinálom 100 éve. Mi azt csinálom 100 éve? Igen, arra még emlékszem, igen. Na, hát az jó. De az jó, nem? Jó. Te megváltottál valamit? Hát elsültek a Ferencesek. Na, hát azért volt Ferences tartományi főnök. Ő a már új. Ő már a régi. Ő még a régi. A Ferences, igen. Hát ez egyértelmű volt. A barna hangja. Igen. Abba egy kisebbet majd. Ez már túlzás. Túlzás már? Már legyen elég. Már nem bírom. Miért vághatunk? Egy ilyen kérek szépen egy cég. Hálás köszönöm. Majd az 50 évesebben játszom. Persze, nem szervezek többet. Majd föladta a labdát nagyon. 10 évig több. De 2 év múlva 40 éves lesz. Játszhatunk, gyere! Jó. A közkívánatra a próba után most következik az előadás.
akkor ezzel a dallal szeretném is megköszönni az én drága feleségemnek ezt az egész estét, de is szeretném megragadni a pillanatot, hogy rajta kívül szüleimnek is köszönetet mondjak, hogy egyrészt kedves édesanyámnak, bár úgy látom, hogy még nem hallja, hogy hozzá is beszélek. Szóval szeretném megköszönni a kedves édesanyámnak is, hogy világra hozott, és felnevelt, és mindenben támogatott, hogy idáig eljussak, és édesapámnak is nagyon sok köszönettel tartozom. Köszönöm nektek, hogy itt lehetek, és mindenben mellettem voltatok. És akkor a buli is. Ha van a szülinap? Ki tudja elénekelni a Csabastól a Szőnyeget című dalt? De mikrofont is néha. Nincs semmi gondom, nekem van az idő napos, mindenki tudja, hogy én vagyok a szülinapos. Remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, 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 remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, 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 tom. Az idő rohan, velem is egyére szalad, ezért most látszik egy szakkoláb a szemem alatt. Remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, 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 remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, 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 tom. Fordítva élek, és nem leszek már alvírusabb, ki tudja miért, annál inkább szerűsebb. Remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, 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 remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, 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 tom. Egy idő óta folyton elhagyom a szemüveg. Nem tudom a szövegemet, ha van a szülinapom, tom, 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 remek a hangulatom, tom, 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 remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, tom, tom. Mostantól fáj már a derekam és hol a bajam, ha mostan sikás, ha azt akarod, hogy meghalljam. Remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, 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 remek a hangulatom, tom, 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 ha van a szülinapom, tom, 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 negyedik szülinapom, tom, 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 ötödik szülinapom, tom, tom, hatodik szülinapom, tom, negyedik szülinapom, századik szülinapom, tom, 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 tom. Köszönöm még egyszer! Jó, akkor énekeljünk. Lehozunk a szöveget, és akkor És még nem adtuk át Attilának az ajándékot, úgyhogy ezen szeretnék mindenkit kérni, hogy álljon föl. Álljon föl mindenki. Jó, oké, akkor énekeljünk itt a szövegben. És akkor most ünnepélyesen. Itt van, lányok, itt van már. Akkor most ünnepélyesen szeretném neked bejelenteni, hogy ezt az ajándékot, ez egy virtuális ajándék,
szeretném, hogy vedd át. Nézd meg, mi van rajta. Gyönyörű, nagyon szép. Igen, úgyhogy ez a kis szerény kis csapatunknak az ajándéka. Ez most virtuálisan van, nincs mit kimondani. Nem mondtam ki. Látszik a tetején, úgyhogy ezt a közösségnek köszönhetjük. Nagyon köszönöm. Ja, értem. Most már láttam, hogy még nagyon köszönöm. Most esett le nekünk. Én néztem, hogy mi mozog ennél. Jó. Köszönöm, nagyon szép. Köszönöm mindenkinek. Nagyon szép, köszönöm szépen. Na ez tényleg meglepetés, erre aztán már végképp nem készült senki, de reméljük annál jobb lesz. Én erre készültem egész nap. Öcsém készült, azt mondja, igen. Jó. Neked az. Thank you.